Elkezdődött! Na, go! Go. Levegyük, ségrés, normálon. Na, gyertek. Verjük szét a faszfejt. Milyen jól néz. Hátul látszik, hogy jön Merlin, Ricsi pont kimaradt. Védés. Akarodjon az én helyem. Sparta! Sparta a faszod. Figyelj. Sparta! Tudod, milyen jól néz ki, mikor a videót nézem, nem az ekrán. Tök jó. De mostan nem fog kijönni. Bemaradok. Tigriszt úgy tanácsos megölni, hogy a körmágusok ölik a mobokat. Igen, és a sarokban állnak, ha lehet. De általában Ricsike 11 itt hülyeségére általában kimegy itt a gyerek előre. Ja, látszik. Tehát Adrián mögé szépen bemegy. Hát, és ide rakja a Geralt 10. Amúgy, én Geralt 10 vagyok, ti nem tudom kik vagytok, ti csak így összeszedtelek így. Ugye? Kametal. Júj! Mondtál csúnyát, lehet nem fogom tudni felrakni. Hallod? Eltettük. Most már menjél ki. Nem megyek ki, bent maradok. Most van csak ki, vagy nem? Ja, jó. Elnézést kérünk hangai problémák miatt. Ja, elnézést kérünk. Megnézd, már Nézd meg a tigris! Ha megmutatom az eszköztáromat, hogy néz ki. Az én full legendás. Megkaptál bevonna az egy zenét is. Jó, tényleg következőnek zenét is rakunk.